Szép számú közönség előtt kezdte a találkozót a hazai pályán veretlen Nyíregyháza Blue Sharks és az első helyen álló Oroszlány. Az első negyedben a hazaiak 10 ponttal elléptek a vendégektől, a negyed végére viszont csak 2 pont maradt az előnyből. A második negyedben ismét 10 pont fölé kúszott a különbség, a nagy szünetre azonban már egyenlő állásnál vonultak le a csapatok. A harmadik negyed végén az Oroszlánynál volt az előny, a záró 10 perc így a várakozásoknak megfelelően izgalmasan alakult. Többször is fordult a kocka, 7 másodperccel a meccs vége előtt egy pontos hátránynál támadhattak a cápák, de Busz Iván és Mokánszki Máté dobása is kimaradt, így az Oroszlány egy pontos győzelmével elvette a Blue Sharks hazai veretlenségét. 10 ponttal vezettünk, és utána ezt a 10 pontot engedtük, hogy leadjuk. Utána egál mérkőzés volt, ilyenkor szerencsén múlik a győzelem. Fontos szituációkban rossz döntéseket hoztunk, ez volt a vereség oka. Azért büszke vagyok a fiúkra, mert azért itt azért a mi csapatunkban ugye mindenki nyíregyházi, kivéve a Szlidzsánt. Az ellenfél csapatával meg egy darab hazanevelő játékos sincsen, úgyhogy én azért mi erre büszkék vagyunk, és reméljük, hogy majd a rájátszásban mi fogunk nyerni. A vendégek edzője szerint a gyengébb kezdést követően sokat tettek azért, hogy megnyerjék a találkozót. Túl lágyan, nem elég fizikálisan kezdtük el a mérkőzést. Sajnos kevesen tudtunk edzeni a héten betegségek, sérülés miatt, és ez nagyon meglátszott a kezdésünkről, hogy mindig kiestünk a ritmusból. Be tudtunk hál' Istennek keményedni, utána megtaláltuk azt az ötöst, illetve azt a megfelelő taktikát védekezésben, támadásban és formációt, ami eredményes volt. Úgyhogy ezzel szerencsére vissza tudtunk jönni fél időre egára, úgyhogy kezdhetük előre a mérkőzést. A fél időben sok mindent átbeszéltünk, ez nagyon jól működött a kezdetekben. Utána egy kicsit elmentünk egyéni irányba, volt egy-két felelőtlen megoldás támadásban, amit egyből büntetett a Nyíregyháza, de a másik félben sokkal fegyelmezettebbek voltunk minden szinten, mint az elsőben, és nagyon keményen melóztunk a sok hiba ellenére az egész mérkőzésen. A forduló további eredményei a következők: Budapesti Honvéd Győr 73-72, Békés Veszprém 70-82, Miskolc Vásárhelyi Kosársuli 104-77 és Bonyhád PVSK 69-67. A tabella élén az Oroszlány áll 14 győzelemmel és egy vereséggel, megelőzve a 12-4-es mutatóval rendelkező Veszprémet és a 11-5-tel álló Nyíregyházát. A kék cápák a következő fordulóban szombaton Győrben lépnek pályára.